No, szevasztok srácok! Üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban! Csinálunk egy saját szigetet, és... Ja, szóval... Nézzük is, hogy mit tud ez a játékkocska, ami nekem valószínűleg hogy tetszik, és eljönnél a szigetemre. No, nézzük! Pif, pif, puf. Jó napot! Pif, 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 pif. Figyelj. Így. Craft. Nem tudom craft, de jó. Pif, pif. Jó, és akkor most craftoljunk egy kicsikét. Arra ki kéne ütni ezt a 2 fát. És még legyen fánk. Jó, így. És akkor... 3 plankünk van, meg kéne egy izé. Pi. Így. És akkor jöhetünk ide. Wow! Oszta. Wow! Ez jó cucc. Hogy kéne csinálni még plankeket. Így, és akkor már is jöhet ez a hely, amit majd itt szépen így újítgatunk mindent. És még kéne egy kő, meg plank is kéne. Hát az baj. De akkor kell csinálni egy kis pát, egy kis planket. Nem tudom, hogy planknek mondom, de nem baj. Jó, és még 3 kell. 3 ilyen kis fa, hogy mondjam, egy kis... Majdnem az 75, jaj. És akkor lesz egy kis... Mi ez? Nem tudom mi ez. Aj, és nem jut eszembe, guys. Nem jut eszembe a neve. Aj, guys, nem tudom, hogy mi a neve ennek. Deszka, az, fadeszka, most jöttem rá. Fadeszka, az. Na bújj, ott a kis 51 kis izénk. Jó, plentiőr. Szóval, mint a Grove Gardenbe. Na gyűjtsél itt a fákat, mert én is akkor besegítek. Nekem is a bombadillo, krokodillo. Ok. És akkor ezt most így oda kell adni ennek a kis csávókánknak. És akkor kész is. Hát, Michel. Köszi! Mi kell ide? Plank meg 100 fa. Plank is jó lenne, vagy mi az már? Miért mindig planknek mondom róla? Minek mondom én ezt mindig planknek? Akkor deszkát mondom. Akkor fadeszka! Tök mindegy! Jéééé! És akkor lesz itt most egy farmunk. Aha, egy farmunk lesz. Itt is kell itt
picikét kaszálgatni. Szóval lesz sok alkalmazottunk, és akkor majd mehetünk oda. Oh, Toigli! Macska! Egy mackánk lett, de jó. Lett egy mackánk. Itt lett egy kis mackánk, Lett egy kis cuki mackánk. Jó, akkor ezt itt gyorsan még itt ki kéne vágni. Még ezeket is, és akkor ott lesz az a 60ért az a kis cucc. Kis kocka, és akkor abba is bemehetünk. Annyi jó lesz, és akkor itt meg is töltődik, remélhetőleg igen, be is töltődik. Ide rakom most be az animált, és akkor... Ja, mi? Akkor most már lassan csak oda is kéne rakni. 100 búza? 100 búza kell, ez megész. Már csak nem sok kell. És kész is a 100 búza. Jó, akkor itt még picikét továbbítjuk a kis farmot. De már 150 kő kell. És kéne egy miner. De hogy miért? Ez jó kérdés, de mondjuk kell. Nem az, hogy miért, hanem hogy kell. Itt is van ez a kis köves plac. Akkor egy jó kis minert ide beficcentünk. Akkor én is segítek itt a favágásba. Így. Craftoljunk le egy kis pici kis deszkákat. És akkor jóba leszünk a játékkal. De mennyi is kell? 10 bank, és akkor deszka. Jó, 10 deszka! Deszkának mondjuk ezt a szép kis deszkát, érted? Deszka! Nem plank, hanem deszka! Ja, mi? Ja, hogy az élőbe megy? Ja, nem is tudtam. Viccelek. Hogy ne tudnám? Hát én mindent tudó ember vagyok. Nincsen izénk, deszkánk. Bombardíró, Na, akkor craftoljunk le még egy ilyen jó pár darab deszkát, és akkor ott csinálhatjuk tovább azt a kis helyecskénket, és addig hogy mondjam el, hogy ha feliratkoztok, akkor akkor kére. Már nem azt akartam, na mindegy. Azt akartam mondani, hogyha megnyomjátok azt a kis feliratkozás gombot, azon nagyon-nagyon sokat segítetek nekem. És akár még el is tudjuk érni a 100 feliratkozót, ami hát nagyon is kéne. Kellene, és ja. Szóval nagy szükségetű lenne. És ez a videó, ez szerintem meg fogja adni az árát, de nem tudom. Már csak 3 feliratkozó kéne, és akkor jóban lennénk a kedves YouTube-val, de mondjuk mindegy. Jelenleg most amúgy 97 feliratkozó van, szóval még 3 kellene.
Ezt megünnepelném, ha már engedi a YouTube, akkor megünnepelném egy jó kis streammel, mint általában szoktam. Valamit szoktam általában. Oh my! Olyan kis izénk lett itt. De 10 ilyen szalmabára kell. És szedünk egy kis szalmát. Még egy kis szalmabálát. Majd ide is kell egy kis emberke, aki itt vágja a szalmákat, mint a kis agyajágyú kisgyerek, na mindegy. Na, itt farmoljunk egy kicsikét, és akkor jó lesz. Megéri, na, mindegy lesz. Akkor is kraftoljuk le. Ez mi a recept? A tomato seeds. Hát egy kis magocska. A plant here. Na, mesterfavágó emberünk itt szépen csinálja a tennivalóját, itt szépen csinálja. És kéne még egy kis deszka, szóval még megvárjuk, 20 deszkáig kéne. Jó, és akkor ezt most itt szépen ide berakjuk. És akkor... Székecske! Ja, itt szék. Ott lehet csinálni ide egy szék. Az elég jó. Galaxy Tools. Hát az mi jó néz ki már. Mi jó néz ki. Jól tudom, hogy kőből is lehet ilyen izéket csinálni? Igen, lehet. Ez az Gold Miner. És nekünk nem az kellene. Igen, mindjárt megnézem. Megnézi. Mindjárt jövök, guys. Nos, vissza is jöttem, és akkor... Jaj, nem akartam. Na mindegy, nem baj. Vissza is tértem, guys, szóval let's do. Ja, ezt már láttam. Ja, nincsen izé. Akkor kell még csinálni. És akkor én ezeket a maradék fákat itt ki. Hogy kapálom, vagy ütöm. Bocsánat, nem kapal, hanem üt. Na mindegy. Tis. Így, és akkor... Level 1-es még mindig szegényke. Kéne még neki egy izé. Hát ez jó sok. Gold for figyeld! Lesz egy saját goldfánk. Itt fog teremni? Jaj, de jó. Gold creep. Mi? Ez hol kell? Hát de bro, ide nem lehet csinálni. Sehol sem lehet itt csinálni izét. Gondolom, itt majd kell fejleszteni.
meg tudjam kapni. Try for free, bro. Oh, együttés, bro. Együttés az egész. Együttés, figyelj, a csákány is. Osztod, ez nagyon jó. Ez nagyon jó. World 3 event! Osztó! Hol milyen jó néz ki, hülye? Milyen jó néz ki? World 3! Gyere, jövök, érted, papa? Ja. Pif. De amúgy ezt nem tudom, hogy ez most egy kapa vagy egy bot. Mert hogy ez minden is lehet, az biztos. Jó, hát igazából most csak akkor kicsit farmoljuk. Így gyerekek, ezt nézzétek, milyen menő kis pickaxe-em van. Az együttésre kivágja. Jaj. Nem tudom, hogy be lehet-e azt állítani, hogy a muzikot... Hát persze, hogy le lehet venni. Miért is ne? Na, csináljuk a széket! Még azt ott ki tudod ütni, Pali? Bocsánat, srácok, csak egy kicsit fulladozom. Ugyebár fulladozom, nem baj, senkit nem érdekel. Jó az. Meglátjátok, hogy jó az. Nem jó az, csak. Na. Most ezt most hova tegyem le? Még ezt a teret is kell folytatni. Nem olyan, nem úgy van az ám. Upgrade pickaxe. Akkor kell még egy kis ilyeneket csinálgatni itt. És figyeljétek, milyen jól néz ki már ez a csákány. Igaz nincs meg, mert csak try for free, de nem baj. Ó, goldért el lehet adni a széket. Megnézem. Persze, hogy el lehet adni, hát miért is ne lehetne? Na, a szék az azért. Dráláléló, drálálá. Bombadinho, grogodinho. Ez a pickaxe-ünkre van. De jó. Mondjuk így is jó, mert ez a szuper pickaxe-ünk van. Úgymond szuper, mert amúgy Galaxy Tools. Értitek? Ezt cseréltsem ki. Na, de itt szerintem ez igen így fog kijönni. A matek így jön ki. Yeah. De szerintem megoldható. Ja, megoldható.
De jó. Azt. Akkor kell csinálni egy kis izéket. Szóval ne izéljünk, hanem hogy mondjuk ki rendesen. Pif. Oh boy. Több kő, yeah, jaj de jó. Nem baj, azért jó a kő is. Kell a kő is. Mondjuk ide például. Azt itt le lehet jönni. Hát ezért nagyon nem érte meg. De ott a lépcső. Miért nem azon jössz fel, bro? Azért azon jön fel. Úgy azért mondom, neki is úgy könnyebb. Nem tudom, hogy a kedves játék mikor akarja ideadni azt a izéket, de nem baj. Oh, bees. Oh, bee. You need a bee. Figyeld, aranyfa. Aranyfa. És nem esze, hanem csak fa. Mert azt tudjátok, mikor fogja kimondani valaki. You need a bee. Hát, nekem azt kell, hogy mondjam, nekem nincs. Nekem nincsenek méhem se. Aranyfa. Nézd meg azt meg kis összedített csicska vagy hát. De srácok, írjátok már le, hogy lehet azt a követ, azt a videót kiszedni. Hát a köves az nem dolgozik. A minerünk nem dolgozik. És a plank az meg kéne. Jó, mindig planknek fogom mondani, ez ki is tudod. Így már 3 fám leddig. Eddig annyi volt, mint a szent. De szebb, mint a búcsúban a csoki. Jó, akkor most én egy kis pénzét szedegetem a fákat. És addig, nem tudom, írjatok egy kommentet, hogy még legyen-e folytatás, vagy ne legyen folytatás. Nyugodtan írjátok meg. Pif. Mindenen áttörök, yeah, mindenen áttörök. Most jelenleg csak 23 deszka kell. Ó, de ezt honnan tudok szerezni? Ezért nem értem meg. Csak ennyi darab fáért nem értem meg. Akkor inkább craftolok. Még fát azt ide gyűjtjük. Lili la lila, bombardilo crocodilo. Tu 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 tu. Ó, hát ezt hogy szerezzem ezt a követ meg? Hát ezt így nem tudom, hogyha nem tudom lecraftolni. Várjál. Igen, itt volt crafted, de az
1300! Ez a craft az 1300. Most miből csináljam meg? Mondjuk, hogyha sok széket csinálok, oké, de csak akkor van. Jaj, jó Istenem, adj meg erőt. Ezt majd meg kell csinálni. Az a baj, hogy ebből sok széket kell csinálni. Sok széket kell csinálni. Bűr, bűr, bárabim, dum, száhul. Na! Ezért én is ezeket csinálom, Mert mert hát kell csinálni. De milyen fehér volna? Na, vissza is tért a hang, guys. Egyből kettő mehet is, egyből. De nekem easy így izélni. Nekem csak így egy ütés is cső. Galaktik pauza. Poti. Egy galaktik poti. Galaktikus poti. Fú, ez a nagy fáz eléggé sokat ad. De hogy lehet bíket csinálni? Menjünk csak el a farmba. Nekem miért van sima pickaxe-em? És jelenleg a coinomat nem arra fogom költeni. Nem lehet azt megint kipróbálni? Nem. Figyeld! Kettő lejön egyszerre. Nem. De így a székekből lehet így csinálni a kis cuccost. Ez így úgy eléggé durva. Nem tudom, a méheket nem tudom, hogy lehet megszerezni. Az a baj. Na mindegy. Pif, pif, pif,
Csinálok egy kis székecskét, még lesz egy pár darab. Jó, hát annak a Palinak eléggé jól néz ki most a szigete. Nem tudom, hogy lehet ilyen, gondolom a izével. A craftolós csávóval lehet megcsinálni. Gyerünk, még kettőnek le kell jönnie. És ezeket meg mind szépen eladjuk őket, és akkor lesz mindenünk ilyen. Bum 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 bum. Már csak egynek kellene jönni. Úgy ez a játék emlékeztet valamire, de most komolyan. Van egy telefonos játék, ez is. Azt tudom. Azt én olyan szinten tudom. Nincs letöltve, csak láttam reklámokban még régen. Na, azt az egészet eladjuk ennek a bácsinak. És már 459 dollárt meg is spóroltunk ezzel a székekkel, értitek, guys? Ezt ti értitek, vagy nem értitek? Ja. Most vagyunk 500-nál. Ja. Pif, nyikorgószék. Azt a... Hát itt meg mit lehet csinálni? Travel. De ezt hogy lehet? You need a bee. Ezeket eladjuk, na. Jó, mindjárt megvan az a crafter, és akkor majd csinálhatjuk a dolgot. Olyan nagy szigetet akarok én is. Az alsóhoz nem tudom, minek van most itt. Free and chest. Az aranyfát miért nem vágod ki, Petó? Az aranyfa. Ezeket is a kedves új emberünk miért nem csinálja meg? Rendváltozás lesz holnap is, csak 3-9-re mész. Jaj, Koki, holnap is izékor mész egyedül. Beci, már készen lesz? Guys, nem tudom, hogy most mit csináljunk. Nem, holnap én tartom meg zeni a szállat órát. Na, És valami prezent.
guys, bocsánat ezeket a hangokért, de én nem tettek róla. Ha besélnek, akkor besélnek. Na, ezt az aranyizét, ezt ki kéne itt vágni. Feri, be vagy állva, vagy itt mi? Vagy most mi van? Itt mi nem mész le? Szóval 17-10 napon már. Így meg kéne nézni, hogy tudunk-e valamit még építeni itt. Az a baj, hogy itt még azt az ízét is meg kellene csinálni. Jó. Nem volt elég. Mi? Tehát nem volt elég, érted? Congratulations! Dik. Hajó! Ja, milyen hajón van, nézd már! Például átjövök másik. Hát a Palinak ez... Hát de mi a jó bána? Érted? Itt a Palinak, itt van egy egész kövülete. Aj, bro, mi? És ott a vulkán. És érted? Ott a vulkán. Aha. Jó, nagyon. Nagyon oké, biztos. Ez olyan, mint kb. Olyan, mint kb. A Grava Garden, bro. Hát abban is lehet ilyen mindenféle gyümölcsöket szeretni. Nekem még csak ilyen kis béna. Brüm. És akkor ezeket így szépen kikerül. Yeah. Akkor nem a crafter lesz a mi megoldásunk, hanem az a plusz. Gyerünk, dolgozzunk fel! Dolgozzunk szaporán! Dolgozz szaporán! Ne egyedül, ne. Egyedül ne. Azok így a deszkákból nincsen elég. Az a baj, hogy akkor meg a fából vagyunk most egy picikét kevésbé jók. Ezeket még nem vágja ki.
ez itt az egész. Hát a prószki. Hát ez baj. Akkor spawn. Mi lett itt? Várjál, mi lett itt? Oh my. Hű, hát itt ez sok eléggé piszkos munkás emberke kell. És most jöttem rá, hogy azért itt is van még az a dolgom. Mihez kell a plank? Igen. Miért mondom, ezt voltam? Ez jó lerontja, na mindegy. Ez jóra rontotta. Na mindegy. Mindegy, azt majd megcsináljuk. Ezt mondom, kell a gold. Kellene a gold, csak na itt lehet upgrade-elni a pickaxe-et. Csak akkor most még paleszka kellene. Így. Így, jó sok. Ez mi? Na végre, köszi! Jaj, de jó, hogy ezt meg tudjuk csinálni. De jó. Na, gáz, akkor megvan ez a kis izé is. Bombardello, crocodillo. Yeah! Azt hogy lehet izét csinálni? Már nem azért, de az ilyen bambusz meg az izé, azt nem tudom, hogy honnan akarod. Nem tudom, hogy ezt a kedves izé játék hogy akarja. De rábízom, azzal ne aggódjatok csak. Hát van egy kis bambusz. Feltől, yes! Tudtam, hogy a bambú is egyszer eljön. Ja, még ilyet is lehet csinálni, de komoly.
Na, ez is megvan. Most már kezd nagyobbulni a sziget. Kezd nagyobbodni. De a béket azokat hogy lehet? Arra még mindig nem jöttem rá. Ó, bród, most kajak innen lehet a béket. Vagy... várjál. Lehet, hogy a béket az innen lehet csinálni. Jaj. Na. Várjál, ez most nem kell. Nyáó, uraság. Mindig csak 0 napos. Nem lehetett már ez egy picit kicsit? Nem tudom, ezeket hova kellene. Közben megmutatom, hogy Zeni mit csinál. Tis. Pif. Azt a neki, hogy nyomom. Azt, ja. Nem mondtam semmit. Na, lett 900. És akkor ezt így mennyi? 400 fánkon, akkor ezt picikét meghúzzuk. És akkor így segítünk ennek a csávónak. És akkor majd ráhajthatunk a kraftolós gyerekre. Még bambusz is kéne, meg az a kő. És akkor még talán meg akarom azt csinálni. Talán ki akarom azt így... igen, még szerintem a craftert azt így kiszenvedjük, és akkor így vége lesz a videónak. Nem is tudom. Ugye? Erre lehetőleg nem megyünk rá. Még szedjük a kis köveket. Fú, már van 2, sőt, nem tudom hány székünk van, de még lesz úgy 4. Még le kéne így adogatni ezeket a... egy kát, azt onnan tudjam, hogy mikor jön meg. Hát jó, akkor srácok, nem tudom, szerintem még ezeket így gyorsan kivágom. Még csinálunk abba az izébe ilyen köveket.
kell csinálni. A csáki! Na. Ennyi van. Na jó, gáz, akkor így ide berakjuk. És akkor hát ennyi lett volna ez a kis videó. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ha tetszett, és kommenteljetek, ha még akartok ilyet. Na, csumaszkó. Csumasz. Én boxi voltam. Szevasztok!